Itt vagyok most, jó uram, hozzád száled al. Tudom, sokszor hívtalak, de ma másképp szól e hang. Mert ma nem azt kérem, hogy adj még, nem könyörgök, figyelj rám. Csak azt mondom, hogy szeretlek, atyám. Szeretlek, uram, hálám szívemből fakad, hiszen mindent látsz te bennem, hatalmad olyan nagy. Szeretlek, ó, uram, hálám szívemből fakad, és éneklem, hogy áldott légy, uram. Ismét térden állok én, s tudom, hogy hallgatsz rám. Bár sokszor hideg szavakat szól, kopott és halk imám. De most el kell mondjam egyszer, amit oly rég szeretnék, hogy szeretlek, s a szívem csak téd. Szeretlek, uram, hálám szívemből fakad, hiszen mindent látsz te bennem, hatalmad olyan nagy. Szeretlek, ó, uram, hálám szívemből fakad, és éneklem, hogy áldott légy, uram. Iskola előtt. Még figyelnek mindahányan, benn az állatiskolában, de odakint bokron, ágon, földön, vizen, szalmaszálon, a szülők már gyülekeznek, toporognak, beszélgetnek, az én fiam színötös lett, büszkelkedik a vörösbegy, jó magának sír a majom, nekem vezzek sok a bajom, mert a fiam mindent másol, szomszédjáról, a szamáról. Ha a bagoly mellett ülne, dolgozata sikerülne. A fiának ki a párja? Azt hiszem, ma a Kánya lánya. A Kányának nincsen lánya, csak egy fia van, Habakuk. De arról is kisült egy kakuk. Mondja, kérdi közbelúgva, egy goromba pók a póka. Miért dicsérik folyton pontyot? Miért kap minden nap jó pontot? A pont csendes, nincs vele baj. Hírlik, nem sok vizet zavar. Hát a hörcsök az is csendes. Csendes, csendes, csak nem rendes. Elhagyja, súg az örgébics, még a pofazacskóját is. A maga lánya milyen hiúz? Jó kis lány, csak sokat fiúz. Elnye, elnye, én nem hagynám, hogy fiúval járjon hangyám. Mikor a tücsökkel láttam, rögtön jól potrohon vágtam. Helytelen feddi a mókus, a ismert pszichológus. Ön is járkált épp elege, még megismerte a legyet. A légytől rég elváltam, folyton bennült a lekvárban. Mókus úr, az én gyerekem, egyetlen egy kisegerem. Úgy szorong az iskolában, ha a tanítónénit látja. Nem tudja, miért haragszik rá, de úgy érzi, majd bekapja. Az érzetnek nincs alapja, de hisz a tanítónéni macska. Szanics Albert, csirkekupa. Indul már a csirkekupa. Remek a csibék csapata. Friss a csapat, még csak napos. Sok köztük a sárgalapos. Ellenfelük a kis kacsár, kacsatalpon kacsacsukák. A pályán van egy pocsolya, jól cselezott a kis kacsa. Kacsacsaba, kacsacsatár, a hálóba beletrafál. Nem kutyagolt, de kacsagolt. Beakasztott egy kacsagolt. Kacsakázmér jól cselezett, három csirkét beetetett. Úgy kilőtte a jobb felsőt, eltalált egy bárányfelhőt. Kapust cserél csirkék népe. Jő a csatárok nagy réme. Csirke Charlie, manchesteri.
Gólt nem lőhet kacsa neki, mindent hárít. Csőrrel, lábbal vetődik Robinsonáddal, de csendben van a csirkenép. Hová szalad a béközép? Píre, píre, tarát hoztam, kis libákkal barátkoztam. Kiáltozik a kis Dóra, a sok darát szerte szórja. Már is jönnek a csacsalár, ott hagyják a csirkekupát. Majd jönnek a begyük tele, Csirkeitató a neve. A foci meccs félbeszakadt, mindenki Dórához szaladt. Sárga begyük teleszik, nem kell már a kupa nekik. Miért? Én szeretek iskolába járni, csak iskolába lenni nem szeretek. Jaj, nekem úgy fáj a lábam, hogy menni sem bírtam. Bezzeg, iskolába tudtál jönni? Hogy jönni a szűzok, hogy menni nem. Na, arról meséltek, milyen volt a hétvége? Ó, minket a hétvégén meglátogatott a nagynéném, és kaptam tőle egy akkora pofont. Pofont? De hát miért? Én nem tudom, pedig olyan illedelmes voltam, csak kérdésére is válaszoltam. Azt nem értem. Hát a nagynéném megkérdezte, hogy mit fog csinálni, ha akkora leszek, mint ő. Én erre azt válaszoltam, hogy fogyókúrázni, na akkor kaptam a nagy pofont. Az semmi. Az én apám a hétvégét kétszer is felbozdult. Na de miért? Mert megmutatom az ellenőrzőmet, ami tele volt, kettesekkel és egyesekkel. Jaj, azért én is szoktam kapni. De miért kaptad azt a második pofont? Mert megtudta, hogy az ő régi ellenőrzője volt. Én megkaptam egy hónap szobafogságot. Egy hónapot? De hát miért? Azért, mert a barátom belepisírta a nevemet a hóba. Akkor miért te kaptad a szobafogságot? Mert az anyám felismerte a kézírásomat. Jaj, én olyan szerelmes vagyok, ha felnevezlek, én a tanárnéni fogom feleségül venni. Jaj, Pisti, te nagyon beteg vagy. Miért? Megkérdeztem apukámat, ő is volt-e szerelmes a tanárnénébe. Azt mondta, hogy igen, meg azt is, hogy nem mondjam anyjának. Úgy szeretnék ő sem belevenni. Komolyan? Miért? Mert akkor a történelem csak fél oldal lenne. Képzeljétek el, ma dolgozatot fogunk írni. Ti tanultatok? Én nem tanultam, de hoztam puskát. Jó reggel, gyerekek! Jó reggel! Üljetek le! Készítsétek elő házi feladatot! Christopher, mi történhez hibátlan a házi? Hát, tudja tanárnő, az apukám a hétvégén elutazott, és nem tudott segíteni. Tanárnak javította a dolgozatokat? Nem, tudom, más diákjaim is vannak. Na és Misty, neked kész van a házi? Nincs, ügye tanárnő, más tanáraim is vannak. No, gyerekek, ma nem írunk dolgozatot, mi összefoglalunk. És aki nagyon ügyes lesz, óra végén kaphat egy ötöst. Nézzük is az első kérdést. Mondjatok Erika európai állatot. Pisti? Tigris. De Pisti, a tigrisek Ázsiában élnek. Igen, pont ezért ritkák Európában. Mit tudtok a macskákról, Jennifer? A macska az nagyon szívós és talpra esett állat. Na fejezzétek be a mondatot. A fecske, Fanni. A fecske egy költöző madár, teljesen olyan, mint a gólya, csak teljesen máshogy néz ki. Mivel szaporodik a tyúk? Christopher? Kapassal! A struccok tulajdonságait röviden sorolja fel nekem valaki. Autómárkákat! Krabant! Toyota! Mercedes! Afrikában élő futómadár, amelynek nagyobb a szeme, mint az agya. Mondjunk, egyes szám 30 személy név más, Christopher. Jól válaszoltál, igen? Most mondjunk egy kérdő és egy személyes névmás. Fanni. Ki? Én.
Igen, helyes válasz. Gyere, Mercedes, mutasd a fejtében Amerikát. Kifelezte fel Amerikát. Mercedes! Azt mondjátok meg, Amerikát melyik óceán határolja nyugatról? Igen, jó volt a válasz. Igen, a csendes óceán. Szia, Mizu! Most nem tudok beszélni, le kell raknom, mert órán vagyok. Ki tudná megmondani, hogy mi a sziget? Fanny? A sziget az egy olyan földdarab, amit minden oldalra víz vesz körül egy kivétel. Melyik az, drágám? A teteje. A legnehezebb kérdés következik. Hány csúcsomat ülőnek, Christopher? Kettő. Honnan tudod? Láttam, mikor a nővére mosogatott. Hivarkol, ébresztétek fel! Persze, mi ébresztük fel, mikor maga álltak fel. Pisti! Jó, tanár, úgy megjesz, hogy majd bepisítem. Mertek a vécére? Jaj, nekem is benyom kell. Én is mehetek? De sziasztetek vissza, folytatnánk az órát! Szia, már megint te vagy, mondtam, hogy most nem mérek rá, órán vagyok. Micsoda? Bombariadó! Ez az! Menjünk, Sofi Bani lányok! Szép a gyöngyvirág egy csokorba, ha bekötik gyöngykor szorúba, mikor feteszik a leány fejére, akkor száll a bánat a szívére. Miért nem teremtem én búzára, hogy a nyáron learatnának, úgy sem kellek én a betyár virágnak, ellenére lettem a babámnak. Madárka, madárka, csácsogó madárka, vidd el a levelem, vidd el a levelem, szép magyar hazámba. Ha kérdi, ki küldte, mondd azt, hogy az küldte, kinek bánatában, szíve fájdalmában, meghasad a szíve. Nem vagyok én senkinek sem adósa, adósa én, feleségem, édesapja, édesanyja, meg annak az apósa, anyósa. Ebbfél kutya fél, még az ipam napomért. Ebbfél kutya fél, még az ipam napomért. Szép vagyok én, csak a szemem fekete, fekete. Nem vagyok én, az erdőben remelte, remelte. Ebbfél kutya fél, még az ipam napomért. Ebbfél kutya fél, még az ipam napomért. Még azt mondja ez a kislány, vegyelme, mert se kérdi, hogy majd mivel tartom, mert tartom el. Ebbfél kutya fél, még az ipam napomért. Ebbfél kutya fél, még az ipam napomért. Történt, nézett rá Manócska. Semmi, Manócska, semmi, brühühühü. De ne haragudj Mazsolára, Manócska, ugye nem haragszol? Manócska még inkább elképett. Nem haragszom, mondta csodálkozva, miért is haragudnék? Hiszen ha Mazsola mert volna erre válaszolni, de minthogy bátorsága nem volt, hát csak szipogott, könnyezett, s fújta az orrát olyan trombitálással, hogy Manócska azt hitte náthás. Gyorsan ágyba dugta hát a szipákoló malacot, még azt is megkérdezte tőle, nem esélyene. Dehogy nem, kapott a szón Mazsola. Mesél a zöld disznóról, már megint húzta fel Manócska a szemöldökét.
inkább olvasok neked, hiszen legutóbb is arról szólt a mese. Nem baj, Manócska, most egy másik zöld disznóról mesélj. Egy másikról, tudod, mit volt mit tenni? Manócska elkezdte a mesét egy másik zöld disznóról, ami eredetileg nem is zöld volt, hanem rózsaszínű, mint minden más malac, és ez a malac egy nap sétálni ment a vadvirágos rétre. Olyan volt ez a rét, mint a hímzett terítő. Tel is tele szebbnél szebb színes virágokkal, és micsoda fűnőtt azon a réten. Valóságos sejem, a kis disznó körül nézett a vadvirágos réten, és elhatározta, hogy itt megpihen. Aha, szólt közbe Mazsola. Biztosan hozott magával uzsonnát, azt akarta megenni. Ó, nem, ingatta Manócska a fejét. Ez a mi malacunk uzsonáját olvasnivalót hozott magával. Különféle újságokat, mint például Kukoricalevél című mezőgazdasági szaklapot, meg az Ólunk tája című képes folyóiratot, amelyből mindenki megtudhatta, hogyan kell kukoricaszárból televíziós antennát készíteni. Nos, ezekkel az újságokkal a kis disznó letelepedett egy vadrózsabokor tövébe, és addig fel sem kelt, míg az utolsó betűig ki nem olvasta. Akkor aztán eldobta az újságokat, a szél végig kömpölygette a sok papírlapot a réten, s a szép vadvirágos rétele lett papírfoszlányokkal. És ez még semmi, mert a kis disznó fogta magát, és a fűbe hemperedett. Élvezte a hempergést sejmes fűben, végig hemperegte át az egész réten. Úgyhogy ott már sem virágot szedni, sem kaszálni nem lehetett többé. No, mikor feltápászkodott a hempergésből, hát akkor fülegyétől a farka csücskéig zöld volt, akár egy uborka, és amerre ment, mindenki megmosolyogta, kicsúfolta. Én nem csúfolnám, szólalt meg Mazsola váratlanul. Én sem, mondta Manócska. Jól megcibálnám a fülét, amiért lehemperegte a füvet, de nem csúfolnám azért, mert zöld lett. Elég baj az neki, minek még csúfolni is érte. Azzal betakargatta Mazsolát, a petróleumú lámpát pedig elfordította, hogy ne világítson a szemébe a fény. Ha önéletre az regényét nekem mondta túlba. Születtem dolhán, egy kutyán 12-ben Gezer után. Atyám paraszti sorban élt egy lobogós gatyán. Anyám egy cipész vérét kicsikarva átment a kisiparba. Kiskoromban elláttam már bolhai tisztemet, s a csípésem jelentősen viszketett. Lokókutyám egy kis pulipintyó, mint jósúba betakart, de többet akart már ifjú vágyam már tavaszra, átköltöztem hát egy tágasabb kuvaszra, mert nem soká a plébános ebe lett. Szemem előtt tehát már a papi pálya lebegett. A lelkem felkészült, s a tornácon, hol este a lelkészült, magam is reverendába bújtam. Ám az újtan, s ajánborság nem kötött le sokáig. Megláttam másnap a szakásnő bokáit, fogtam magam, s kiugrottam. Ám csalódtam benne. Sós volt, és lanymatag. Az örökös halmaszak tönkretette a gyomrom, és olyan testes volt, hogy féltem agyonnyom. Nem maradtam egy estet sem, megszöktem a sekrestésben, aki velem a kocsmába tántorgott. Magához vett a kántor ott, s hogy lett anyám? Egy tanár úr nadrágja. Ez a kis út nagy dráma a kántorné életében. Én megértem. Így kerültem iskolába, melyet néhány diákban tisztességgel kijártam. Tanulnom ugyancsak ritkán akarodzott, de mivel az aztán sűrűn vakarózott, szavamra valamit mégiscsak szívhattam magamba. Érettségi vizsgákon én átmentem. Az elnökre. Felnyögve kaparászott utánam, és bár az ízét utáltam, mégis pályám érdekében addig benne érdekéltem, míg a rég áhított fővárosba szállított. Az elnök egy kis színésznőt szeretett, így kaptam szerepet az egyik színpadon. Ám nem szerepeltem soha a színlapon, mert atyám tanácsa mindig bennem marad. Soha se enged kinyomni magad. Színésznő illatos szoknyáján hintázva jártam a színházba. Az öltözőpad alatt én is mindig jól kicsíptem magamat. Ám az én művésznőm felelőtlen fruska, ráerőszakolt egy színi kritikusra. Azt hittem véremben, hogy most ész értelem, de rágós volt, fanyar, avas és vértelen. Ezért ugrottam át önhöz néhány napra,
többi rajongómat inkább megváratva. Csináljunk most együtt egy jó csípős darabot, és ezzel a bolha jól belém harapott. Akkor átcsaptam rá, hogy hasadt a paplan, hogy ugrott el mégis, megfoghatatlan. Veszítve karriert, nagy lakomát, riadtan menekült az ablakon át. Tovatűnt egy kóboreben kutyagolva, s látta mi volt, kutyabolha. Thank you.
orvosünk. Egyszer volt, hol nem volt, kerekedő közepén, ért egyszer egy sűrdisznó. Nagyon mogorva sűrdisznó volt, legalábbis ezt tartották róla. Mindenkivel csak morgott, mindennel elégedetlen volt. És még ha jó szándékkal közeledtek hozzá, akkor is püskés gombot szágyömbölyödött. Csak úgy meredeztek kifelé a püskés. Nem is közeledett hát hozzá senki jó szándékkal, sűrdisznó emlékezett útra. Az erdő állatai már nem is tudták, honnan olyan biztosak benne, hogy a sűrdisznóhoz nem érdemes jó szándékkal közeledni. Egyszerűen csak biztosak voltak benne. Egymás között csak morogtak rá, és ha néha mégis szóba elegyedtek vele, legfeljebb csak az időjárásról folyt a kutatásradás. Azt viszont soha senkinek nem jutott eszébe megkérdezni tőle, fáj-e a szíve. Pedig bizony nagyon fájt a szíve. Világ életében arra vágyott, hogy megöleljék, de a szúros tüskéktől senki sem fért hozzá. Valaha régen akadtak néhányan, akik megpróbálták, de ahogy tüskéivel megbökte őket, mind megharagudtak. Azóta senki sem próbálkozott. Így érdekelt a sűrdisznó napról napra és évről évre, míg egyszer éppen az erdei ösvény egyik szélétől igyekezett a másik felé, amikor vidáman ugrándozó lépteket hallott. Egy mókus közeledett, aki szinte repült lefelé a lejtős közben egy híg darocskát ünnepelt. Amint a sűrdisznó észrevette a mókust, abban a szempillantásban összegömbölyödött, amint ez már szokásra volt. A mókus csak ekkor figyelt fel a püskés gombocra. Sünin, kedves Sünin, fúj elő a kedvemért, szeretnélek megölelni. A sündisznó szíve megdobbant a tüskék alatt. Ilyesmit már olyan régen mondtak neki, hogy talán nem is mondtak sohasem. Már majdnem kidugta a fejét a tüskés páncélja arról, de valami mégis visszatartotta. A mókus tovább kérlelte. Kedves Sünin, csak az órocskádat hadd érintsem meg. A Süninek könyv szökött szemébe. Szerencsére nem láthatta senki biztonságos lejtekében. Valami kedveset akart válaszolni a mókusnak, már a nyelvén is volt, aztán mégis más lett belőle. Hagyj békén, engem nem lehet megölelni! Morogta, és abban a pillanatban meg is bánta, de nem volt ereje bocsánatot kérni. A mókus elszomorult. Ne haragudj rám, én csak jót akartam. Persze, persze! Mormogta a sűrisztő, mert nem tudta, mit is mondja. Hát akkor Isten veled, kedves Süni, talán majd máskor. És a mókus tovább indult. Egy kicsit lassabban, mint ahogy jött, de az erdő szépsége hamarosan visszaszerezte jókedvét. A sündisznó a távolban még hallott a dudorászással. Szeretett volna utána kiállni. Gyere vissza! De egy hang sem jött ki a tortán. Teltek múltak a napok, és mindegy, de ez járt az eszébe. Talán majd máskor. Magának sem merte bevallani, de a szíve mélyén egyre csak arra várt, hogy a mókus egyszer majd visszatér. Az erdő állatai nagyon megsajnálták szegénységet. Először az őzike próbálkozott. Szia, Süni! Hoztam neked egy kosárnyi erdei gyümölcsöt. Gyere, egyél velem! Nem szeretem a gyümölcsöket! Bár nyilvánvaló, hogy a sűrdisznó kedvenc eledel az erdei gyümölcs, a kis mogorva nem mászott ki rejtekéből. A katica mogorak az erdő szélén játszottak és virágot szedtek. Vonjunk neki virágkozorú, attól biztosan felidul. Boldogan a süni fölé repültek, és ráejtették a koszorú kiskés kovakjára. Mi a manók? Bolondot csináltok belőlem? Csak azt akartuk, hogy boldog légy. Menjetek innen, nem is akarok boldog lenni. A katicák csalódottan röplettek tovább. A bölcsbaboly egy faágán is örökre szemlélte a jelenetet. Arra jutott, hogy amikor ő rossz kedvű lesz, előkapja kedvenc mesekönyvét és olvas belőle. Talán ha mesélek neki, felvitul? Leröppent és neki látott. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy varázslatos erdő, ahol az állatok boldogan éltek.
de csak eddig mondhattam, mert a mogorvas őt közbe vágott. Persze, boldogok! Mindig csak boldogok! Mint ha másképp nem is lehet! Lehet, Csüli, lehet, csak nem érdemes. Fejezte be a kurta mesét a bagoly. Nem is tudta igazán, hogy sértődött vagy csalódott. Minden esetre megállapította, hogy sajnálja Sünit. A maci a fa mögül leskelődött. Nagyon vidám természete volt, állandóan kacagott. Szerinte a boldog macika nevetéstől olyan dundik, mint amilyen ő maga volt. Elhatározta, hogy mesél egy viccet Süninek, attól képtelenség, hogy ne nevesse el magát. Szia, Süni! Tudod, mit csinál Sün? A sokba volt eszik? Ugyan mi? A csündörög. És már kacagott is saját viccén, de nevetett vele az erdő népe is. Csak Süni nem. Valahogy úgy érezte, bolondot csináltak belőle. A méhecske éppen a rét felett repült, amikor észrevette a szomorkodó kis állatot. Mézet vitt kosarában, és arra gondolt, neki adja. Szia, Süni, hoztam neked mézet, remélem ízleni fog. Nem szeretem. Nagyon sokat dolgoztam azért, hogy finom legyen. Akkor sem kell. Ahogy gondolod? És röppen tovább a kis méh. A pillangók éppen szárnyaikat festegették, amikor az az ötletük támadt, hogy visznek belőle a szúrós szomszédnak. Biztosan boldog lesz a vidám színettől. Ám Süni őket is elutasította. A nyuszi és felesége népes családjukkal bodzaszörpöt főztek. Az erdő minden lakójának adtak egy üveg kóstolót. Amikor a Sünihez értek, kicsit elbizonytalanodtak, hiszen ismerték természetét. Neked hoztuk szeretettel, mondták. A Süni csak a fejét ingatta, hogy nem kéri. Nyuszkóék csalódottan távoztak. Három csiga futóversenyt rendezett a réten, amikor megpillantották a szomorkodó Sünit. Megálltak és vizsgálódva figyelték. Szerintem én tudom, amitől ilyen szomorú. Mondd, mitől? Ne csigázz. Szerintem összevett a szíve. Dehogy, biztosan csak a lelke fáj. Ezzel tovább indultak. A róka is arra sonfordált, látta, hogyan szenved szegény Sün. Gondolta, hogy neki adja kedvenc párnácskáját, amit tegnap tömött újra luttollal. No, ebben az elhatározásában azért nem volt olyan biztos, de mégis felajánlotta. Tessék, pihány rajta! Ugyan minek? Kiukasztják a tüskéim. Igazad lehet, inkább megtartom. Na, pá! Már esteledett, amikor a Szent János bogarak apró lámpásaikkal körtáncot lejtettek a tisztáson. Világítson neked! Nekem nem kell a világosság! Nekem már semmi sem kell! Sírva fakadt. Nem tudta megmondani, miért is mart el maga mellől minden barátot, minden közeledést. Csak a mókus járt a fejében. Ő volt az egyetlen, aki igazán azt adta volna, amire ő vágyott. Nem földi javakat, hanem szeretetteljes ölelést. Sírva aludt el. Halkneszre ébredt. A mókus állt mellette az összes többi erdőlakóval. Egy mastival átkötött dobozt nyújtottak neki. Ez a tiéd. Mi van benne? Szeretet. Süni mohón turkálni kezdett a dobozban, de csak májva cukrot talált benne. Ezt szeretem. És szájához emelte a cukrot. Nem a szájba való. A szúrós tüskék végére bökte fel a cukrot, így már nem szúrtak. A többi állat követte példáját. És most jöhet a vára vártölelés. Minden állat erre a pillanatra várt.
Most értették meg igazán, mire volt szüksége a szúros Süninek, aki ilyen boldogságot még soha sem érzett. Olyan fehér, s olyan tiszta, akár csak a patyolat. Bármerre is szövöm hálom, nincs egy fia haszna se, nem jön arra légy vagy dongó, de még egy csöbb hangya se. Bosszankodik póka-póka, morgolódik szer felett, napok óta nincs kapása, nem fogott, csak egy legyet. Pedig folyton sürög-forog hálócsomósz tetrekész, ám a zsákmány, bárhogy nézzük, bizony-bizony csenevész. Szörnyű ez a sivárétlap, töprenghetek, hogy legyen. Hetek óta éhezem, csak kopog mind a nyolc szemem. Minden hálóm érintetlen, semmi mozgás, mit tegyek? Hogy osszam el a családom közt ezt a csöpnyi kis legyet. Sose aggódj, drága párom, vigasztalja pókanyú, hálót szőni, úgy gondolom, fészer mellett volna jó. Költözhetünk akár tüstént, szólok a 20 gyereknek, sátrat verünk, s holnaptól már duci dongó tehetnek. Útra kelt a népes család, s mire a hold felébredt, beszőtték a fészer sarkát, lett ott háló temérdek. Reggel, amint Kakas Kázmér jelezte a 17:30, a legfürgébb póklegényke tervezte az étlapot. Főételnek töltök legyet, rántok darás csemegét, tálalok még aszalt méhet, ínyent szakács remekét. Hetek óta fáj a fogam egy kis hangya befőtre, s azt hiszem, hogy dongótortát szervírozok előtte. Sürgött forgott, mint a szélvész, míg a család felébredt, csipketálcán tálalta a hatfogásos ebédet. Örvendezett póka-póka, csodás helyen tanyázunk, ilyen remek vadászlesnél nem kopik fel az állunk. Könnyes szemmel szólt anyuka, jó lesz ez a hely nekünk, látod, apjuk, milyen ügyes szakács lett a gyermekünk? Hogyha te is arra járnál, lesd meg bátran, barátom, ott feszül a míves háló, fent a szénás padláson. Let's go.
pap meg a cigány. Hol volt, hol nem volt? Volt egyszer egy szegény cigány. Mikor már nem volt semmi ennivalója, elment a paphoz. Segíjen rajtam, tisztelendő uram, mert íhen halok. Dolgos cigány, felelt a pap. Aztán lesz majd ennivalód. A cigány szomorúan hazament. Volt pedig a pap három szép tehene. Ha a csordával mentek, mindig a cigány udvarán kellett átmenniük, mert a cigány háza épp a falu végén az úton keresztbe feküdt. A cigány udvara szép gyepes volt. Ha a pap tehenei ott legeltek, a cigány kifutott minden rajkójával, hogy befogja a három szép tehenet. Be is kötötte az istállóba. A pap meg várta este otthon a teheneket, de bizazok nem jöttek. Kereste hát az egész faluban, míg végre a cigánynál megtalálta. Hé, cigány, mit keres itt ez a három tehén? Jaj, tisztelendő uram, ezeket az Isten adta. De ezek az én teheneim, ide velük. Nem lehet, tisztelendő uram, hisz maga mondta, hogy majd ad az Isten. Ezeket az Isten adta. Én vissza nem adhatom. Sokat pereltek, míg végül abban egyeztek meg, hogy amelyikük kíván a másiknak előbb jó reggelt, azért legyen a három szép tehén. Jól van. A pap hazament, és a cigány pedig szép csendesen utána sompolygott, és felmászott arra a fára, amelyik a pap ablaka előtt állt. Meg is hált rajta. Reggel jókorán felkelt a pap, de hiába, mert ahogy kinyitotta az ablakát, a cigány már mondta: jó reggelt, tisztelendő uram, jó reggelt, jó reggelt! Hát te mit keresel ott azon a fán? Mi? Jaj, tisztelendő uram, itt álltam én ezen a fán, hogy én kívánhassak előbb jó reggelt. Így aztán a szegény cigányé lett a három szép tehén, a pap meg semmit nem kapott. Nyaka, Aranka, hívja kérem a beteget. Kérem a következőt. Jó napotok túl, jó napot a rambolból. Na kérem, mi a panasza? Hát, nem ismerem elmondani. Nincs olyan szerencsém. Már napok óta rettenetesen viszket a hátam. A nagyanyám mindig azt mondta, hogy jól be kell ászadni. A ranka a beteg partonját. Vetközzön le! Nem maga a beteg! No, én nem látok semmit. Írok fel önnek antivakarint. Ebből háromszor egyet kell bevenni. Kérlek, esetleg. Rendben. Parancsolja. Köszönöm, visszaadok ki, visszaadok a észre. Jaj, de fáj a hátam meg a nyakam. Aranka, hívja kérem a beteget. Kérem a következőt. Jó napot, doktor, jó napot, Arankát. Na, hogy vagyunk, kérem? Hogy vagyogatunk? Hát kérem, az antivakarin csodálkozóval. Ennek nem örülök, foglalj helyet. Kérem, adja oda a nővérnek. De melyiknek? Mennyit vitatok? Együtt vagy külön-külön? Most mennyit vitatok? 20. És most? 10. Nagy a baj. Az antivakarin mellékhatása. Kettős látás és a hallucináció. A nagyanyám mindig azt mondta, hogy jól be kell rászadni. Aranka, a beteg kartonját. Írok fel meg cuncet ide. Írok fel önnek 10 ide, ebből 3-szor 2-t kell bevenni. És közben kell lefekvés előtt egy leteperi. Parancsoljon oda. Vissza a doktorok, vissza a tarakák. Vissza.
ha jót kopognak, engedje be! A percegyel. Kérem a következőt. Jó napot, doktor, Maga meg hogy néz ki? Miért vágott le olyan? Aha, az étvágyam is elromlott, és a feleségem is el akar hagyni. Mit kapott a beteg? Hú, valami cumiceszide. A cumiceszid mellékhatása, gyomorpongás és halajnosorodás. De semmi baj, segíteni fogunk magam. A nagyanyám mindig azt mondta, hogy jól be kell rászakni. Ti mindig nálam? Ugye mindannyian a gyógyszergyár a kezében vagyunk. Írok fel önnek a hajára higítus balzsamot, a gyomrára pedig karakán tablettát. Kacsételj el. Rendben. Viszlát, doktor úr, viszlát a Ranka. Viszlát. A Ranka, nem hallja, hogy kopognak? A Ranka, az Isten is! A beteget! Kérem, akkor lesz jövő. Jó napot, doktor úr, jó napot, Rankánkot. Jó napot. Na, hogy vagyunk, kérem? Hát, elmúlt a viszketés is, a gyomrom is rendben jött. Ennek nagy önökről, foglalja a helyet. Hát, pont ez a gond. Az erem, az aranyerem. A karakán tabletta mellékhatása. A nagyanyám mindig azt mondta, hogy jól be kell ráztatni. Aranka, nem kell itt semmit, semmit beáztatni. De nekem mindig bevált. Írok fel ennek egy doboz jó erős antirövetics kapszulát, ebből háromszor hármat kell bevenni, és nászisz kerülcsét naponta ötször kenje be a betegét. Rendben. Van Viszlát, doktor úr, viszlát, doktor úr, viszlát. A Ranka, kopognak, engedje be! A Ranka mindenki! A beteget! Kérem, akkor lehet kérdezni. Jó napot, doktor úr, jó napot, a Ranka. Látom, teljesen kicserélték, újjá született. Hát, igen, doktor úr, kizsattanok az egészségben. A megboldogult nagyanyám mindig azt mondta... Na, mit mondott a Ranka? Elfelejtettem. Be kell láztatni. Na, doktor úr, mit szól a memóriámhoz? Kicinő, nézze, uram, én nem is gondoltam, hogy innen bejön. Hát, én sem gondoltam volna. Ez hihetetlen. Csak egy probléma van. Mi az? Néha rettenetesen viszket a hátam. Szabó T. Anna, famese. Volt egyszer egy facsalád, nem volt családfája. A sok kicsi facsemete csak felnyorgult, úgy nőtt bele a faiskolába. Értitek a faanyagot? Minek vágtok fapofát? Így faggatta őket, legott a fatanár uraság. De a sok kis facsemete inkább csak faggatozott, fabulákat, fabrikát vagy fafagyit falatozott. De a fatudományokhoz fajankónak bizonyult, a többi fakocka fejhez sehogyan se viszonyult. El addig, hogy a fatanár elfakulva kifakadt, hű, favilla fakarika, ki fakanál, ki fakart, azt a fancseri fajzatát. Na majd megraklak, ne félj, fakupa lesz belőletek, vagy fakutya, sőt fahé, nem famulusz, miért kupáljam hát akkor fafejetek? Ilyen fanyar és fantaszta fákat nem is ismerek. Faramuci, faragatlan, farizeus faragás. Addig-addig ordított, míg berekedt a fatanár. Belefásult és belátta, hogy fatális tévedés, fabatkácsért kiáltva, nem engedte őket többet soha a faiskolába. Így telt hát be a fafátum a pofátlan fapofákon. Thank you.
másként látja a dolgokat. Új szívvel nem jelent gondot hinni Istenben és elfogadni másokat. Ettől az új szívtől boldog az életem minden egyes perce. Ha azt kérdeznéd, én is kaphatok új szívet? Azt mondom, persze, persze, persze. Azt kívánom, érezd meg az örök tavasz édes illatát. Forduljon egy nagyot körülted a világ. Figyelj, ha új szívre vágy, azt Istentől kérhetsz. Tudod, az élet attól gyönyörű, hogy velünk van az Úr. Másként látja a dolgokat. Új szívvel nem jelent gondot hinni Istenben és elfogadni másokat. Ettől az új szívtől boldog az életem minden egyes perce. Ha azt kérdezni, én is kaphatok új szívet? Azt mondom, persze, persze, persze. Azt kívánom, érezd meg az örök tavasz édes illatát. Forduljon egy nagyot körülötted a világ. Figyelj, ha új szívre vágysz, az Istentől kérhetsz. Tudod, az élet attól gyönyörű, hogy velünk van az Úr. Ő oda van az emberért, elmondhatatlanul. Figyelj, ha új szívre vágysz, nyugodtan kérhetsz. Ütessen benne. Forduljon egy nagyobb körülötted a világ. Figyelj, ha új szívre vágysz, az Istentől kérhetsz. Tudod, az élet attól gyönyörű, hogy velünk van az Úr. Ő oda van az emberért, elmondhatatlanul. Figyelj, ha új szívre vágysz, nyugodtan kérhetsz. Ütessen benne. Petőfi Sándor, magyar vagyok. Magyar vagyok. Legszebb ország, hazám az öt világrész nagy területén. Egy kis világ maga, nincs annyi szám, ahány a szépség gazdag kebelén. Van rajta bérc, amely tekintetet vét a Kaszpi-tenger habján is túl, és rónasága, mintha a föld végét keresné, olyan messze-messze nyúl. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedűink első hangjai. Ajkamra felröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képem, magas kedvemben sírva fakadok, de arcom víga bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekbe nyúló kősziklákat lát, nagy tetteidet, bajnok nemzetem. Európa színpadán mi is játszottunk, s miánk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegi a föld kirántott kardunk, mint a villámot él a gyerek, magyar vagyok. Mi mostan a magyar?
hol dicsőség halvány kísértete, fölföltünk s lebújik nagy hamar, ha vert az óra, ott van mélybe. Hogy hallgatunk? A második szomszédig alig, hogy küldjük életünk neszét, s a saját testvérünkig ránk készítik, a gyász és gyalázat feketem, ezért magyar vagyok. S arcom szégyenben ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk nem is hajnalik még, holott máshol már a nap úgy ragyog. De semmi kincsért, s hírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet. Mert szeretem, hőn szeretem, imádom gyalázatában is nemzetemet. Gyula, mi atyánk? Urunk, atyánk, az ég lakója, a csillagoknak alkotója, ki fenntartod mindenütt a rendet, dicsőség a te nagy nevednek. Az igazak, jók, akik élnek, minden, ha csak benned remélnek. Te vagy az ő buzgó imájuk, ó, jöjjön el a te országod. Erős vagy, jó vagy, bölcs, igaz vagy, belátásod mindent igazgat. Adsz örömet, csapást, kegyelmet, a te akaratod legyen meg. Panasz sosem jön ajkunkra, csak te ne hagyd soha magunkra. S ki élni engedsz, add nekünk meg ma, s minden nap a kenyerünket. S ha bűntől, hisz gyöngék vagyunk mi, nem bírunk néha szabadulni. Bár a fenyítés téged illet, bocsásd meg a mi vétkeinket. S ha bűntől, hisz gyöngék vagyunk mi, nem bírunk néha szabadulni. Bár a fenyítés téged illet, bocsásd meg a mi vétkeinket. Mi atyánk, büntes, hogyha kell, de taníts imára, türelemre, s ki örök, égi dicsben állsz fent, ó, ments meg a gonosztul. Amen. Az én Istenem erős, hatalmas Isten, nincs olyan, mit tőlem tehet. Az én Istenem erős, hatalmas Isten, nincs olyan, mit tőlem tehet. Az én Istenem erős, hatalmas Isten, nincs olyan, mit tőlem tehet. Az én Istenem erős, hatalmas Isten, nincs olyan, mit ő nem tehet. Egyetlen szavával alkotta meg az eget, a földet, a tengereket. Özönvízben a világ elmerült, de Noé és családja megmenekült. Népét vezette a tengeren át, és Dáviddal nem bírt a nagy Góliát. Ezek a csodák mind őt hirdetik, de nem hinnéd, elmondom neked megint. Az én Istenem erős, hatalmas Isten, nincs olyan, mit ő nem tehet. Az én Istenem erős, hatalmas Isten, nincs olyan, mit ő nem tehet. Bűnösök voltunk, de eljött hozzánk, áldott és gyógyított, amerre járt. Itt élt közöttünk és velünk lakott, bűneinkért büntetést ő kapott. Feltámadt értünk húsvét reggelét, felment a mennybe, onnan visszatért. Ezek a csodák mind őt hirdetik, de nem hinnéd, elmondom neked megint. Az én Istenem erős, hatalmas Isten, nincs olyan, mit ő nem tehet. Az én Istenem erős, hatalmas Isten, nincs olyan, mit ő nem tehet. Ő az Atya, ő a Fiú, Szent Szellem, egy, meg egy, az egy. Ő az Atya, ő a Fiú, Szent Szellem, egy, meg egy, az egy. Az én Istenem erős, hatalmas Isten,